Gyors elemzés kell a főnöknek, vagy te akarod átlátni könnyen az adatokat? Egy-két apróság, és már is könnyebb dolgod van. A csordás nagykernek van egy 2010-es táblája, amely a forgalmazott termékeket tartalmazza. A termékenkénti havi forgalmak oszlopokba vannak rendezve. Pásztor Melinda, az ügyvezetőigazgató minden termék esetében szeretné látni a tendenciákat, illetve a végösszeget. Szeretnék grafikusan kiemelni az éves forgalom volumenét az egyes termékek esetén. Azt is meg szeretné jelölni, hogy az egyes termékek decemberi eladásai hogyan szerepeltek az éves átlaghoz viszonyítva. Hogy könnyen tudjam teljesíteni a kérést, átalakítom az adattáblát táblázattá. Rákattintok a formázás táblázatként parancsra, majd választok egy szép kinézetet. Ezután el is nevezem a táblázatot, forgalom 2010. Beírom az O1-be az összesen szöveget. Az Excel 2010 automatikusan a táblázat részévé alakítja. A szumma függvényt is egy kattintással tudom elkészíteni. Most nehezebb feladat következik. Az utolsó hónap értékeinek az éves átlagtól való eltérését kell megjeleníteni. Elkezdem írni a tábla nevét, és tabbal beemelem. Szögletes zárójel, kiválasztom decembert, és szintén tabbal emelem be. Csúnyák ezek az értékek. Formázzuk át százalékra. Igen, így már jó. Most lássuk a végösszeget. Ehhez a tervezés menüszalagon kell egy pipát elhelyezni. Már is megjelent az összegsor, a mezőnevek pedig az oszlop azonosító helyére kerültek. Bekapcsolom az összesen oszlop alatt a szumma függvényt. Melinda mindig pirossal jelöli az ellenőrizendő termékeket. Gyorsan megnézem, hogy mennyit kell átnéznem. Ajjaj, pont 13-at. Most megszüntetem a szűrést. Jöhet a formázás. Kijelölöm az összesen oszlopot, és piros adatsávokat kérek. Ez tetszeni fog Melindának. A százalékos oszlopban színes ikonokkal jelzem a növekedést, stagnálást és a csökkenést. Ezt nem így gondoltam. Se baj, állítok a szabályon. %5 felett növekedésről, -5%-tól 5%-ig pedig stagnálásról beszélünk a csordás nagykerben. Igen, így már jó lesz. De hogyan fogom jelezni a tendenciákat? Megvan, értékgörbével. Tendencia. Létrejött az oszlop. Kijelölöm a forrástartományt. Talán a vonal lenne a legjobb választás. Ezt akár le is tudom húzni. Így van. Még jobb lenne, ha a maximumok látszódnának. Gyorsan be is kapcsolom. Ígyni. Hát ez hamar elkészült.